Hello! Na, szevasztok srácok, üdvözlet mindenkinek! Boldog hétfő délutánt kívánok a legtöbb embernek. Remélem jól vagytok, tovább fogunk csatangolni itt a Starfield rengetegben. Megyünk tovább, próbálkozom a faction ágakat megcsinálni, mert emeletileg azok nagyon-nagyon izgalmasak, meg nagyon-nagyon jók, én is borzasztó mód élvezem őket. Aztán meglátjuk, hogy mi sül ki a végén ebből az egészből. De azért higgyétek el, rajta leszek, hogy bejárjunk mindent, ami szerintem így felfogható, vagy realizálható még a játékon belül, bár az az igazság, hogy nem tudom, hogy mennyire tudjuk szerteágazóan befejezni a dolgokat, hiszen ugye folyamatosan szorul a hurok, szorul az idő, stb., de azért igyekszem, amennyire csak tudok. Köszi szépen Fancy, Ferem, Kristálylány, Rencsiken, Szilvi, Caveman Greg, Redbogi, Gab, CMXD és Lacika Simon. Nagyon szépen köszi nektek is, srácok, a támogatásokat. Köszi szépen Kovi a 32 hónapot. Folytatjuk is tovább inkább a játékot, jó? Jó. Nos, ott hagytuk abba legutóbb, hogy ugye az Eyewitness nevezetű cuccot kezdtük el csinálni. Ugye Hadriannel kell találkozzunk itt a New Atlantison, és tovább megyünk a terrormorfok után való nyomozásban. Haladunk éppen tovább. Itt ugye a Massed Buildingben kell találkozzunk vele, és reménykedjünk benne, hogy itt van. Hogy sikerül a végére járni ennek a dolognak. The workup's in the cabinet's hands. They said they'll call for us once they've gotten to properly review it. But listen, I know I should have been more forthcoming about who I was earlier. So... Nem mondta el bizony, hogy ő kicsoda, hogy megtudtunk róla szörnyű titkokat. There's one more thing you ought to know before we head up there. My relationship with the UC. It's more complicated than it might seem at first glance. The UC's actually the only reason I'm here in the first place. I am a clone of a man named Francois Sanon, one-time fleet admiral of the UC during the Colony War, former head of the UC Navy. They called him Ve Victis. Ve Victis. Woe to the defeated, in Old Earth Latin. A title he earned. The program I was a part of, it was the UC's attempt to create a new generation of military minds. Ugye annál a részlegnél volt a United Colonies-nél, akik idegeneket vetettek be háborús célokra. A non-trivial amount of gene editing. Clone, honestly, isn't even really the right term for our relationship, thanks to the amount of raw material that was required to bring me into this world. He and I are different on more than a few levels. But there's no denying the fact we're... Annak a régi faszinak a klónja, de a klónozás közben nőt csináltak belőle. What? I'm the last. A few of my siblings, they passed when we were young. Training accidents and the like. But most of the rest were deployed to the front lines during the Colony War. And they never came back. Ja, igen, igazad van, Blanco Chris. Hasonló, mint Logan. Igen, ez igaz. Igaz. I'm getting there. The man I was cloned from, my father, was executed for acts he committed during the war. The man caused a lot of death on both sides. Freestar Collective and UC. Military and civilians. And the things he did, well, they're a part of the reason the UC and Freestar Collective aren't really on great terms to this day. So my involvement, it could be another obstacle they throw at us up there. I just wanted you to be forewarned. Okay. Nem tudom,
fura nekem nagyon ez a sztori, de maradjunk annyiban, That's hogy not an unfair hogy assessment. próbálok passzívan állni ehhez. But what we're doing now, I'm really trying to set some things right here. So your help means a lot more than I figured you might realize. Oké. I just thought you ought to know. You know, while we've got a second, was there anything else we needed to discuss? I know you got dropped into the middle of this pretty fast. Igen, de azért... Or if you've got any Világos. last-minute business to attend to, now might be a good time. No telling how long the cabinet's gonna keep us waiting out here. Nope. Then I guess it's just a matter of... The cabinet meeting is about to begin. All parties, please. Most veszünk részt ezen a kabinet meetingen. Sounds like our cue. Igen, nem szabad itt jelkeznünk, mert igen, elsőre nagyon etikátlannak tűnik ez az egész, amiben ő részt vett, meg az is világos, hogy miért végezték ki az eredeti arcot. Meglátjuk, majd a végére kiderül. Aha, és akkor ez a kabinet meeting. Mannyi. Ah, welcome. You must be the captain Hadrian mentioned in her report. You have our thanks for the risks you faced in securing this information. Oké. Oh, I'm sure she did. Yes, well, precisely how urgent is what I hope we'll determine here today. El kell mondanunk, hogy mi a probléma. So now, we have two petitioners here making a surprising request. Access to the UC Xeno Warfare Team's Terramorph data, currently housed in the Armistice archives. Igen, ezt A kérik. request Ugye, which a will Terramorph require datához not való just this hozzáférést body's agreement, kérvényezik. but that of all three Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Mindhárom Now, engedélyhez Captain, szükséges we've all hozzá. read Hadrian's report on the subject, but we have yet to hear from you. Perhaps you could summarize for the cabinet what it is you see as the goal of this endeavor. Próbáljunk meg így. That's quite the leap, A Captain. végre megfordult. Madam President, I object to the very premise of this meeting. While no one would argue that what happened on Tau Ceti was anything less than a tragedy, Terramorph attacks are not some sudden new threat on the horizon. They've been happening for generations. To demand we hand over banned archival Igen, csak az a baj, azt felejti el a csávó, hogy igaz, hogy ugye folyamatosan történnek a terramorfotekek, de nem így, mint most. Seems at best panic. And at worst, a power grab by the daughter of a bloodthirsty warmonger and her associates. Persze, a lánya. I would remind the chief diplomat who he's speaking to. If it's my father you're looking to address, you're welcome to consult a medium. I would also ask how many deaths the cabinet requires to act. 50? 50,000? Because if tragedies like Tau Ceti are just prelude to more attacks, I have no doubt you'll get the body count you require. Let's keep this civil, shall we? And while there should be no Tipikus, meg kell doubt, győzni a the preservation politikusokat. of life stands paramount among this body's duties. Bár GC én már has a rettenetesen sok élőben Will a láttalak. single attack, however troubling, be Iszonyatosan sufficient to sokkal. convince the other factions to grant us Beszélgettünk access is to what they no korábban. doubt consider weapon data? I don't Komolyan. think it's enough. Perhaps you can help, Captain. As the one who actually collected the sample in question, did this terramorph seem at all Nem? alarming to you? Most komolyan. Mert hogy én emlékszem rád, meg tudom, hogy külön ki is emeltelek többször. Csak akkor nem értem, hogy végre... Na mindegy. Just taking her word for it as well, then. So it would seem. So then, Captain, given the discussion now and the information you've been privy to thus far, if you were in our position, would you grant the request made to open the archives?
Igen, ha meg tudjuk előzni, hogy még egyszer megtörténjen ez, ami Tau Cetin, akkor I'm inclined miért to ne? agree. Akkor meg kell nyissuk az archive-okat, hát ha lesz benne hasznos információ. I've heard nothing here to convince me that we should do anything but wait. And I will not risk galactic peace on a question of if. Yes, a fair assessment, Chief Diplomat. So then, while the data you two have presented is compelling, I think we can safely say it's insufficient for the level of action you've requested. Perhaps once we've... What was that? Attention. An incident has occurred. Facility lockdown engaged. Na? Incident. Chief Sarkin, what's happening? There's been an attack at the spaceport. Terramorphs. Micsoda? Megtámadták a terrormorfok New Atlantis-t? Just as predicted. God. There must be another explanation. Jobb lenne, hogyha befognád a pofád. Le lehet Evaded our lőni? scanner somehow. There will be plenty of time for conjecture later. Chief Sarkin, order the evacuation of the spaceport and have your men contain the things, but do it discreetly. The last thing we need is a citywide panic. Ja, persze, csak valakinek el is kéne intézni a terrormorfokat, nem gondolod, Admiral Sarkin? Logan, the local barracks can provide support. I'll make the order myself. Nearest Ez a sok location bürokrácia. is though is off-world. Going to take a while to bring them in. Well then, we'll have to make do with the tools we've got. You two, we can't risk those things getting out of the spaceport. I want you Kérdés, both on the Abello, next hogyha nem train there. kockáztathatjátok, hogy kiussanak a spaceportból a terrormorfok, és azt kéred tőlünk röviden, hogy bánjunk el velük, akkor mi a kurva anyádnak egy kódex hosszúságú módban mondod el, bazd meg, hogy mit kell csinálni, ha sietni kéne? Köszi! Egyszerűen értetlen. Ti ketten azt szeretném mondani, hogy szerintem megfelelő eljárásnak bizonyulna, hogyha megpróbálnátok minél gyorsabban úgy eljárni, hogy minél kevesebb embernek legyen baja. Mi van ezekkel? Collect the EM weapon. Mi se az EM weaponnel? Ó! Azért kell... Várjatok egy kicsit. Azért kell az EM weapon, mert az nem halálos? Nem ez volt, ez. Modified EM Equinox. Az lenne az oka? Incapacitate the attackers. Aha. Igen, ez nem halálos. Azaz. Oké. Ó, ő még fél. Thank you for what you did. Azt hittem azért van a kék fölöttem, mert őt is hatástalanítani kell, de vele beszélni kellett. The way those people were acting, I've seen this before. They were under the Terramorph's influence, weren't Aha, tehát a terramorfok valahogy tudják kontrollálni az agyukat az They were down embereknek. at the port and they just És started. akkor így egymás ellen fordulnak az emberek. Ez még pluszban nem elég, hogy elég rondák, elég gyorsak, elég nagyok, elég sok életük van, hanem még ezt is csinálják. But some of the other officers down there, we couldn't restrain them fast enough. They just started firing on us. People we knew. They went berserk. No, ne bassz! Pheromonic projection. Some terramorphs, they can induce this. Aha, awe. tehát ez egy feromon által It hordozott affects everyone ilyen differently, őrület, but some people just amit így lose ilyen control, felhőt turn against fingnak, everyone around ami them, az even if illatmolekulákon they keresztül babonázza meg az embereket. Máshogy nem tudom kill the more, megfogalmazni. you break the hold. But this means we're gonna need to be real careful with our fire and keep that EM weapon at the ready. Aha, tehát az a lényeg, hogyha meghal a terramorf, akkor, Let's do it. akkor felszabadulnak azok, akiket Do what we befolyásolt, can to help them. de nem kéne lelőni éles fegyverrel azt, aki csak fertőzés alatt áll, azokat az IM-mel kéne lőni. A terramorfokat viszont nem lehet IM weaponnel megölni. Faszom. Kurva jó. No time to waste, Captain.
Oké, hol van a terrormorf? Are required to proceed to the nearest shelter. Őt befelé lőnek. Á, ott itt terrormorf. Kurvára pisztollyal kéne megöljem, mert a pisztoly... The fuck? Nem is kéne pisztollyal megöljem, ez egy baromság. Oké, meg vagyok bénítva. Én nem tudom, mit ordibál itt a nő, de az legidegesítőbbek között van. Oké. Ajaj. Annyira jó, hogy így tud köpni, tényleg. Meghalt! Meghalt. Oké. Mindjárt kizizeg a fejünk, csak ez a bénító cucc. Wait, officer? Are you and this woman? Oké, nem tudok fegyvert váltani. Take whatever we can get right now. We've got the remaining creatures locked down on the landing pad, but we're barely holding our perimeter. They said you've done this before. One fire team to spare and whatever supplies you need, but I can't risk them taking over any more of my men. Mi van? Put those things down and do it fast. We'll hold them as best we can. Oké. Mi van a 3-as fegyveremmel? A 3-as fegyverem valami miatt nem akarja az igazságot. Ki van véve a 3-as? Az a shotgunom. Hol van a shotgunom? Hova lett a shotgunom? A gyönyörű! Automata modifikált shotgunom! Létezik, hogy eladtam valamikor? A kis fehér eladtad pénteken. Jó, köszönöm szépen, srácok, köszönöm. Köszönöm szépen. Ez klassz egyébként, csak én erről miért nem tudok? Egyébként. Mert hogy az volt a legtutibb fegyverünk, sporoltunk a lőszerrel, meg minden. Heard you might be looking for some backup. You say the word, we're out there on your 6. You two have any experience with terramorphs before? Only the brief they just gave on the way here, but we know how to handle pressure. Surviving a full-on mental assault isn't the same as keeping your cool in a firefight. Might make you more liability than asset. We're not UC security. You don't need to worry about us. Roger that. We're on you. Fedezni fognak. Vissza lehet-e venni? Nem tudom, mivel azt sem tudtam, hogy eladtam. Terrormorph? Terrormorph, akkor még legalább 2 van. Teljesen mindegy már. Ha fontos lett volna ez a shotgun, úgyis szóltatok volna, hogy eladtam. Nem robban fel. Ott alszik, de nem robban fel. A palack. Talán most? Nem? Most sem robbant fel a palack? Nem robban fel. Oké. Au. Oké.
Kapta? Ez nem beszél. Jó, megszurkáltam. Úristen, itt aztán szegények rendesen kapták. Jó, akkor ez is megvan. Kéne ez egy extended mag ehhez a pisztolyhoz. És szerintem azt nem tudunk... Nem emlékszem, hogy ezt hogy lehet. Mert olyan... Nem tudom, hogy azt... Mert ezt nagyon szeretjük ám ezt a fegyvert. A skillek között a... Jaj, nem, az fejlesztés. Ahhoz fejlesztés kell szerintem. Majd meglátjuk a következő cuccnál. Jó, menjünk tovább. Még ott van egy terrormorf, még biztos, hogy van. Kérlek, dobd el. Könyörg, ez az. Én nem tudom, ezek a gránátok sosem sebeznek. Illetve, jól látom, hogy csak egy robbant fel a kettőből. A másik bizonyára elveszett út közben. Akkor majd a holnapi streambe elmondjátok, hogy miért. Igen, észrevettem, hogy hol van. Nem kell izgulni. Nem tudok, az a baj... Ez az. All wrapped up. We should go tell the sergeant what happened. Próbálom nem végig a baszópisztolyjal csinálni, mert úgy too easy. Vagy ez kéne, hogy valami extended mag, vagy tudnék valami iszonyat durvát reloadolni. Olyan képesség is van. I guess our people weren't so lucky. The few protecting the many. Így van. And it would have been plenty more if it hadn't been for the two of you. Akkor ennyi 3 volt. The city owes you both a debt after this. We were just in the right place at the right time. Captain, we should report back to the President. Let her know the terramorphs have been dealt with. Take care of yourself, Sergeant. Oké, akkor vissza a kapitányhoz. Jó, várjatok. Fádám, köszi szépen a 17 hónapot, Fecni köszi a 7-et, Kovi köszi szépen a 32 hónapot, Possányi Zoli köszi szépen a 2 évet, gratulál a badgethez, nagyon szépen köszönjük. Imodestom köszi szépen a 82 hónap feliratkozást, nagyon szépen köszönjük a támogatást, haver neked is. Kicsi D köszi a 13 hónapot, Szilveszter köszi szépen az 1 évet. Oké, most már biztonságban van minden. Gratulálok a badgethez, Szilveszter, köszi szépen. Szabi köszi a 2 hónapot, Hetero Herfrita köszi szépen a 49 hónapot, Szabba neked az 58-at köszönjük. Franco Provolone köszi szépen a 18-at neked is, nagyon szépen köszi. Rapszik köszi a 15 hónap feliratkozást, köszönjük szépen. Kalapácsmató köszi szépen a baszó csírt, nagyon szépen köszi. Nagyon örülök, átadom neki, és annak külön örülök, hogyha tetszett a kis trailerünk. Nagyon szépen köszönjük. Azt nevezem. Azt nevezem. Hajrá! Köszönjük a támogatást, Kalapácsató. Nagyon köszi. Zűrhajós, köszi szépen a 7 hónapot neked. Nagy R köszi a 4-et. Moholyó köszi a 28 hónapot. Mr. Mad End nagyon szépen köszi az 1 évet. Gratulál neked is a badgethez. Mr. Reki köszi a 33 hónapot, Burdin köszi szépen a 7-et, Tell Me a Story köszi a 4 hónapot. Ne haragudj, srácok, most már ide értem, majd igyekszem bepótolni, hogy tudom. Captain, Hadrian,
It would appear that the cabinet owes you our thanks for what you did for the city today, as well as an apology. Your concerns about the Terramorphs, well, consider them validated. Thank you, ma'am. Of course. I only wish we could have acted sooner. Hát, ha elhitték volna, amit Now, mondunk, akkor biztos, hogy after gyorsabban today's le tudtuk events, volna the reagálni cabinet ezt a has dolgot, de decided hát to ez van. revisit its previous decision. We will be supporting your collection of the Terramorph data from the archives, as well as a subsequent investigation into the nature of these attacks. But to accomplish those goals, we're going to need the right people in the right places. Oké. As such, the cabinet has authorized me to reinstate you, Hadrian. Oké, akkor visszaállítják Hadriant a seregbe. As soon as you've Majornek. got the data in hand, we want you investigating these attacks and how to stop them. Will you do this? Yes. Yes, ma'am. I'd be honored. Nice. Excellent. But as you've both made clear, for such an investigation to succeed first, we're going to need someone to convince the Freestar Collective and House Varun to play ball. Someone who knows precisely the sorts of dangers the colonies and all the galaxy are facing right now. The cabinet wants you, Captain, to be that representative. Hát, hogyha a való életben engem megbíztatok volna, akkor ennek a 4 mondat, vagy utolsó 4 vagy 5 mondatnak a felénél kimentem volna szarni. Amúgy én. És elmondtam volna, hogy majd te megölöd a terrormorfokat, eddig is geci okos voltál. We see your De atypical ez egy background as a játék. strength, not a hindrance. The people you'll be dealing with, they're rather atypical themselves. In exchange, we're willing to fast-track your citizenship upon collection of the data. So, will you help us? Hát persze. I'm glad to hear it. Így már igen. Now, we, of course, won't be sending you in without the proper support. Deputy McIntyre in the Office of Interstellar Affairs will be your guide on gaining access to the archives. You should be able to find her in her office across the hall. Okay. And on behalf of the whole of the United Colonies, you have our thanks. You're dismissed. Oké. I'm gonna go check in with Chief Engineer. Szóval ez volt akkor az Eyewitness. Friends IDs. Speak to Deputy McIntyre. Jó. Akkor ez nagy előrelépés, akkor megadták a hozzáférést. Visszahelyezték anyát, visszahelyezték Hadriant, Addy? és akkor most megyünk tovább. Orders can't be. Yes. Yes, sir. Consider it done. Ó, a kaputelefonhoz beszélsz. Rendben van. Azt hittem, hogy nekem mondtad. That must make you my Vanguard captain. Welcome to Interstellar Affairs. I'm Deputy Chief Diplomat Interstellar McIntyre, Affairs. Chief Yassine's second in command. I heard you were instrumental in protecting the city from the attack. You have my gratitude. I was also told the President wants us to get you into the Armistice archives ASAP. So, we've got no time to waste. Az Armistice Archives, ahhoz You know kaptunk what the hozzáférést. archives are, Ott van ugye a correct? 3 factionnek az összegyűjtött tudása a terramorfokról. Someone paid attention in current events. So, then you also know that it was originally managed by the 3 major galactic players. Így van, ezt mondtam most el. Access to the archives is only granted in cases of dire emergency and requires a one-time use code from each of the 3 Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Now, the UC is already on board, so that means we'll Tehát need meg to kell convince győzzük 2 a people. Freestar The kollektívet ambassadors és of the a Freestar House Varunt, Collective hogy and adjanak House Varun hozzáférést, to hand mert a over UC-t their már codes. meggyőztük, és Get them adnak egy both egyszerű and you'll have hozzáférési the data. kódot ehhez az egész That's a lot adatbázishoz. easier said than done. I couldn't agree more. However, both ambassadors have reasons they won't or can't work with us. Now, I'll provide guidance on how we believe you can acquire each code, but ultimately, it'll be up to you to get them both to cooperate. Meg kell győzzük azokat a And I vezetőket do arról, hogy mean támogassák azt a cooperate. kezdeményezést, hogy Threats and hozzáférjünk az violence are off adatbázishoz. the table here. A Vanguardék viszont That azt nem doesn't tudják, mean hogy I nekem can't van get egy creative. agyimplantátum. But it does mean we need to get you up to speed on who you're dealing with. Who do you want to start with? Ambassador Radcliffe of Freestar or Ambassador Balmore of House Varun?
Na mondjad. The good Ambassador Ratcliffe. She's a veteran of the Colony War. Most mesélni fog nekünk ugye a freestáros tagról, amit amúgy már végigcsináltunk, szóval na mindegy. Officially, our office is suggesting you try and negotiate with her. Use your experiences as a member of the military and with the threat we're facing to convince her to lend her Én support. ráfrissítek most már erre a csetre, hallod, valami van. Maybe that'll work. Stranger things have happened. But my suspicion is we're going to have to rely on other tools to get her code. Never underestimate the universe's ability to surprise. That's why we have Plan B. UC Intelligence has a recording device planted in the ambassador's living quarters, which we suspect you can use to your advantage. Lehallgató berendezés van amúgy a szobájában, amivel meg is lehet zsarolni. Land yourself in an embassy holding cell. So, if you are going to try and access the device, you're going to need to find a way in there without being seen. Report suggests there's a disgruntled staff member you might be able to pump for intel. Maybe even convinced to work with you. All right. Here, your diplomatic ID. De hogy érti, hogy a Freestar diplomatic ID? Én egy Freestar Ranger vagyok most már teljes mértékben, van jelvényem is. Mindegy, most már mondja el Varunról is, hogy mi van. A challenge. When the rest of House Varun retreated into seclusion shortly after the signing of the armistice, Balmor stayed here. He's since lent his support to a small number of archival requests, so there's real hope he might again. Though claiming to know how a member of House Varun thinks is a quick way to earn yourself a psych eval. Okay. It does, but there's a concern. We're not 100% sure Balmor is actually still alive. Hogy érti ezt? His public appearances were always rare, but it's been several years now since he last poked his head out. De milyen durva nem, hogy kicsit olyan furán van kialakítva ez a történetvezetés, hogy itt van egy csomó politikus, meg katonai vezető. Van egy vészhelyzet, amit nem voltak hajlandóak elhinni. Jön egy sutyó, én, nem hisznek neki, aztán ugye, majd megkeresünk. Tehát teljesen inkompetensek ebben az egész ügyben, mind a politikai vezetők, mind a katonai vezetők. Aztán, mikor kiderül, hogy el kell menni a másik két frakcióhoz tárgyalni, az ugyanúgy lényegtelen, amit most mondan ő, amúgy az is teljesen lényegtelen. If you have additional questions or require clearance for a new approach we haven't already discussed, don't hesitate to ask. Nem akarok kérdezni semmit, azért, mert most el kell menni tárgyalni. Approach her while the attack is still fresh in her and her staff's mind. Be smart out there, Captain. Szóval nem a tapasztalt politikai vezetők, se nem a tapasztalt katonai vezetők mennek tárgyalni, miután full inkompetensnek bizonyultak a gyakorlatiasságban, hanem én a sutyó, akinek inkább elmondják bazd meg előről a nagyanyjától, hogy kicsoda, az ember, akivel beszélni fogok, mint hogy azok mennének oda, akik tudják ki az. Excuse me. Ez nagyon fura nekem. Nem azzal van a bajom, én szívesen meghallgatom ezeket, meg érdekes információk, meg kell is ahhoz, hogy a történet előre menjen, csak annyira logikátlanak tűnik, hogy szörny. Egy ilyen full jött-ment köcsög, aki most lépett be a UC Vanguardba, mert nem volt jobb dolga, bazzeg. Arra bíznak mindent. Állati, Teréz anyu, Magyari, Animus, Muk, Mr. Gábor, Night Owl, Büdös Fasírt, Alaktalan Szarulak. Nagyon szépen köszönjük nektek, srácok. Kamionsofőr köszi a 77 hónapot. Kis Kacske, köszi szépen a 2 évet, gratulál a badgethez. Jakey, The Beholder, köszi szépen nektek, és köszi a gifteket. iSpy, köszi a 45 hónapot. Freak Joker, nagyon szépen köszi neked is. Balog Ákos és Hájon VR, nagyon szépen köszi, jó szabadnapot. És Cipő, köszi szépen a 4 évet, gratulál neked is a badgethez. Köszi szépen, srácok. Bocsánat, ez muszáj volt, végig szaladja, különben nem, az a baj, nem érünk a végére. Na itt van a Freestar Collective Embassy. Ugye náluk nem kéne teljesen idegenben legyek, mondom, mert én egy ranger vagyok már kurva régóta, ilyen játékmenetet tekintve. Ezért is fura, hogy ennyire nulláról kezdünk. Ráadásul van egy
agyibasztó eszközünk, amit nem tudom, hogy tudok-e használni, de biztos, hogy fogok, ha lehet. Mert azzal rövidre zárjuk ezeket a tárgyalásokat nagyon gyorsan. Jó napot kívánok, szeretném, ha engedélyezni. Nem! De igen. Oké. Így erre számítok. Azután a küldetés sorozat után. All that security and they still can't protect their own spaceport. The UC never fails to disappoint. I just wish I hadn't received the news from an SSNN broadcast. Ez igaz, Lavi We Mangini. have a strategic advantage to maintain, Mr. Long. Of course, ma'am. I'll make sure it doesn't happen again. Excuse me. Are you supposed to be in here? Hát, Sorry. Everyone's a little on edge after the attack. megértem. Eventually. I'm sorry. Do you have an appointment? Aha, nincs olyan beszéd, amiben Rangerre hivatkozzak You're the one egyenlőre. McIntyre called about. The eyewitness. She said you were at the spaceport. Pontosan? You have my thanks for what you did down there, truly. Saved many lives. Na most, hogy letisztáztuk, hogy a seggedet zabálnák a teramorfok, ha nem vagyok. It's just a bad connection. That now the UC wants terramorph data from the Armistice archives, some of the most highly guarded information in the galaxy, in order to protect us all. Így van. I can only presume you're here to tell me I misheard her and that they didn't send you, local hero, to futilely beg on their behalf. Tell me I've got that right. Oké, iszonyatosan arrogáns a nő, és hallani se akar jelenleg erről az egészről. Jól hallottad, és keresztül lőlek. I was afraid of that. Let me be frank, Captain. The answer is no. That information is there because it is dangerous. I will not be the one responsible for its release. Now, why don't you quit wasting my time and yours and go? Nézzük a Persuade-et, hogy megpróbálom meggyőzni, hogy ott lesz a manipulate. You're really gonna push this? Annyi van, hogy hivatalosan a skill leírása úgy van, hogy csak nálam alacsonyabb levelű enemit tudok manipulétálni. Tehát lehet azért nem lehet. I'm listening. Nem, nincs olyan opció, és nagyon-nagyon-nagyon sok. Oh, I understand precisely what's at stake here. The balance of galactic peace. Nem, ez teljesen kiszárt, viszont auto-persuade-ünk van. There's a lot of scared people out there right now, and I could do something. Kigyűlt az auto-persuade. Úgyhogy egy nagyot tudtam lőni. Az, hogy életek vannak, forognak kockán, az nem érdekelte eddig őt. Hát, ugye ezt nem nyomhatom be, mert akkor bukjuk, úgyhogy vagy ez, vagy semmi. Oh, Buktam. yes. This banned research is precisely what the factions need to kickstart their relationship. Let's breed a bioweapon together. Captain, I'm sorry, but my answer is not changing. The UC is just gonna have to find another way. Now, I presume you can see yourself out. Meggyőzhetetlennek tűnik a nő, legalábbis nekem nem sikerült. Viszont megkaptuk, hogy van egy lehallgató berendezés a szobában, amihez esetlegesen hozzáférhetnénk. Valahol. Nem tudom hol. You're allowed 3 places. Conference room, lobby, or the ambassador's office. Aha, ide nem lehet bemenni. But anywhere else there's going to Nézd meg, hogy fentről meg lehet esetleg közelíteni. Sounds like it was a real mess down at the space. Oké, oda nem lehet elvileg bemenni. Gondoltam, Mr. Shutdown, hogy nem lehetetlen meggyőzni. Én csak azt mondtam, hogy nekem nem sikerült. Sajnálom. Oké, innen se tudunk hozzáférni lentről. Se mögüle, úgyhogy vagy belopakszunk itt a bal oldalin. Valahogy itt így... nem is tudom.
Kinyitom ezt. Nem tudom, mi lesz, most egyelőre nem látnak ide. Jesus. Oké. De hasonló sincs, úgyhogy ez nem lesz jó. Igen, itt olyan, ami ilyen kettes cucc, olyan nem nagyon volt. Meg ilyen sem. Talán ez. Ez lehetséges, és talán van egy ilyen 4-es terpesztő. De a 4-es terpesztőke sem... Az a 4-es terpesztőke sem működik. Pedig amúgy ez egész jó lett volna. De sajnos ez nem... Az nem működik úgy. Meg ez sem ment úgy, ugye? Hát... 1, 2, 3, 4, 5... És ugye 1. Azzal tudnánk kipróbálni. Ja, akkor megpróbáljuk így. És... Így. És így. Nincs jobb ötletem. Ez pedig, ugye itt azt kívánná, hogy legyen egy ilyen Y alakú cókmok, de nincs. Úgyhogy megpróbálhatjuk ezzel a nagyon... Vagy a szűkebben. Nekem a szűkebb most jobban tetszik, megmondom őszintén. Így. És... Nem? Ez így nem lesz jó. Ugye? Ez undo lesz. Francba. Igen, ez nem jó így. Ugye ide az 1-es, ide ez, nem tudom, az a baj, így sem lesz jó szerintem. De megpróbálhatjuk. Hát, ha ugye ezzel meg tudom oldani, de sajnos nem hiszem. Mert ugye ez, és utána 4-et kell betegyünk. Várjatok. Nem, mert így tudjuk betenni. Tehát akkor ez sehogy sem jó, igaz? Nem tudjuk megcsinálni. Jó, semmi gond. Semmi gond. Megpróbáljuk még egyszer. Hát, ha jó lesz. Ez van. Jó. Itt... olyan, ami 4 felé van. Ez a belső 2-re lehet jó. Ez pedig ide. Közöm nincs ma megint. Jó. A 3-asok és a 4-esek azok nem lesznek ide jók, az biztos. Hát tudok egy ilyet. Meg egy ilyet. Igen, és akkor a 4-esben reménykedem, hát ha jó lesz, egy 1-essel. És kész, jó. És... és ez se arra vissza, erre szeretném. Hello? Mi a fasz van itt? Oké, srácok, ez egy szellőző feljárat? Mondd, hogy egy szellőző feljárat. Igen, egy szellőző feljárat. Yes, igen. Itt a lehallgató eszköz, srácok. Meg lesz. Agent detected. Patching in playback. Are you alright, Ambassador? It seems the Council of Governors has
Most tudunk meg plusz információkat tőle. Akartam kérdezni, hogy valaki küld egy hüvelykújat, de nem. Nem baj. Köszi, Norm. Oké, ezekkel a dumákkal meg tudjuk zsarolni szerintem. Oké, most szépen megyünk, aztán jól rákenjük az egészet. Menjünk el. Szerintetek nagyon mérges lenne, hogyha most csak így bejönnék itt. Ja, ez a Master Lock-os. Semmi gond. Master Lock. És most? Ez is expert? Nem akarom kinyitni az expertet, kap be. Várjatok, micsoda? De hát ez... De... onnan jöttem. Hát bazd meg. Ez jó. Öcsém, bazd meg, beszarok, komolyan mondom. Csak reménykedni merek, hogy összejön. Nem jön össze, bazd meg. Nem jön össze, most komolyan? Did I not make myself abundantly clear, Captain? You're not getting access to the archives. Excuse me? Mondták, hogy alternatív megoldásként ez lesz, hogyha meggyőzhetetlen. No. If the council found out, I'd lose my position. I'd be exiled. Look, I believe we may have gotten off on the wrong foot. Na, ugye, hogy engedélyezed a hozzáférésünket ahhoz a szarhoz. No? So perhaps if I can trust you to keep this little secret between us, then maybe we can find a way to trust the UC with access to the archives. Megegyeztünk. Good. I appreciate you working with me. Just like I'm sure our great powers will. In fact, I think there's an opportunity here. Keep both our factions happy and ensure an air of legitimacy to the whole proceeding. I can only let you get the information on the Terramorphs. Anything else and people will get suspicious. And all research will need to be monitored. Freestar scientific observers making sure everything's being used for the right purposes. But those two items should be enough to allay any suspicions. Okay. You won't... You just need some time to consider. I can tell. Let's just go get you your code while you decide what a reasonable idea this is. Oké. Kövessük Redcliffe-et, megkapjuk a kódot. Furcsa, hogy a manipulálás képesség nem jött elő.
Pedig azt legit megkaptuk. Guests can make themselves És ugye tudtam comfortable is használni többször már. Ez milyen, hogy adnak ehhez a cucchoz hozzáférést a pincében? They tell me it should only take a moment. Armistice Code Machine, aha. És akkor itt is van. Lőjen! Here you go. Én mondtam, hogy mindenhez hozzá akarok férni, de ezt már nem fogadta el. Úgyhogy csak a terrormorfokhoz fogunk információkat kapni. Na, megvan az egyik, most már csak a Varun házét kell megtaláljuk. Jó. House Varun. Laller, köszi a 68 hónapot, Erdávid, Prucok, nagyon szépen köszönjük, Krito, Ódirgád, Nyomaszevi, Pecon, Plaska Tamás, nagyon szépen köszönjük. Nem sokat, de gyógyítani tudnak, hogyha olyan betegséged van. Sokás, Sztálinista, Peti Gyula, Lucifer, Teréz Anyu, Magyari, Animus, Muk, Aga, nagyon szépen köszönjük. Rudi Peti, köszi a 3 évet, gratula az új badgethez. Remélem senki más nem hagytam ki. Köszönjük szépen. Nem terramorfok, döglatintaló, hanem terrormorfok. Nem tudom, hogy itt írja el valahol a valami küldetés leírásban. Most egyelőre nem, de majd meglátod. Terror. Nem terror. Legalábbis szerintem. Ha jól emlékszem. Varun lobby. Oké. Igen, először az előző streamben találkoztunk velük. Varun Embassy. Ugye azt tudjuk, hogy itt a főné elvileg azt tudnak, lehet nem is él. Ha kövessem a hangot, állítsuk vissza az áramellátást, de vigyázzak, mert lesznek védelmi rendszerek. Azokat nem tudjuk innen lekapcsolni esetleg ebből a cuccból. Itt van 3-as, 2-es, 1-es. Nem. Nem. Hey! De furcsa. Oké. Azt hittem komolyan, hogy szívózik a fiú. Szívózik. Oké. Activate turrets. Oké. Engem fognak védeni az ágyuk most már. Bármilyen robotágyú van bent, mindenre lő, csak rám nem, elvileg. Semmit sem hallom, te nem gond.
Itt vannak az ágyuk nem fognak rám lőni. Ez már biztos. Budi. Ezek a bábuk nagyon furák. Nézzük, hogy az ágyú lövi őket? Aha, lövi. És kapta is. Olyan, mint hogy ebben a kék ködben nem lenne hang, mint hogy az érzékszerveinkre valamilyen hülye hatás lenne. Szóval igen, az ágyuk jó felélőnek, ami tök jó. Ez érdekes volt. Na még egyszer. Volt egy mentés, hogy hát ha beszorulnék, nem lehet menni. Pisztolybuild van. Ah! Ez az. Jó. Nézzük ezt a számítógépet. Living Quarters Local System Computer. Oké. Akkor is az a legjobb lockpick mechanika a földön, ami van. Vagyis ami játékban volt eddig, de azért nem egyszerű. Legalábbis nekem. Nincsen 3-as cucc, ami elég közel lenne hozzá, de mindenképpen kell. Talán ez? Igen. Ó, igen. Ó, igen. Talán ez? Igen. Oké. Robot Control Interface. No signal. Oh. Már meghaltak. Francba! Nem baj, mert igazából a master lockokat még, nem tudom nyitni, ugye? Érdemes szerintetek arra rámenni? A master lockra? Vagy arra már annyira nem? Még gondolkodom rajta, meg majd szóltak, de nem tudom, mert nagyon kevés master lockos dolog van, és ami master lockos, az általában máshonnan is megközelíthető. Nem tudom, hogy mennyi master lockos cucc van, ami így bonyolultabb, de van értelme. Nehéz ezt így megállapítani, mert az igazság, hogy a skill pointok elég sokat érnek. Erre nem lehet jönni. Nézzük ide be. Oké. Mi a fene van itt ebben a House Warroomban, bazzeg?